Sziasztok! Ismét megnézzük azt, hogy mi várható a következő 48 órában. Két választási lehetőséggel, egyrészt a cigánykártya, másrészt a Lenormand kártya közül lehet választani. Úgyhogy gondolkodtok, akkor állítsátok meg a videót, és akkor úgy gondolkodhatok tovább, de mi azért nekiállunk, és kezdjük a cigánykártyával, hogy az a kérdés, hogy mi várható a következő 48 órában azok számára, akik ezt a kártyát választják, akik ebből a kártyából szeretnék megtudni, hogy esetleg mi történik velük, mi közeledik feléjük. Szóval mi várható a következő 48 órában? Lássuk, mit mutatnak a lapok. Hát kijött a remény, a féltékenység, az ajándék, a váratlan öröm és az örvendezés. És ezek alapján úgy látom, hogy a reményeitekkel kapcsolatosan nem csak remények vannak bennetek, hanem félelmek is. És időnként ezek a félelmek elnyomják bennetek a reményt is, tehát felülkerekednek, és eluralkodnak rajtatok, hogy mi lesz, ha. Hogy mire vonatkozik, arra majd mindjárt elkérdezünk. Azt is mutatják még a lapok, hogy van az életetekben, vagy jön ebben a 2 napban valami olyan dolog, amire nem számítottok, de egy nagyon kellemes kis meglepetés lesz, és még az is lehet, hogy valamilyen kis összejövetellel párosul, vagy egy találkozóval, amire nem számítottatok, de mindenképpen valami nagyon kellemesről beszélnek itt a lapok, úgyhogy meglátjuk, hogy tudunk-e meg róla valamit, de most akkor megkérdezzük, hogy miért van itt ez a féltékenység lapja a remény mögött. Milyen félelmeket mutatnak, vagy mit mutat itt a féltékenység lapja? Kijött rá a bosszúság, a lelkész és a férfi főszemély, tehát a szerelmes férfi lapja. És hát ez nagyon arra hajaz, nekem nagyon arra utal, hogy itt párkapcsolati, érzelmi, szerelmi dologról van szó, és valóban félelmek lehetnek, de ezeket én úgy látom, hogy leginkább saját magatoknak okozzátok ezeket a félelmeket, és a szerelmes férfivel kapcsolatosan. Tehát én azt gondolom ezekből, hogy elszalad időnként a ló veletek, túl gondoltok valamit. Valami apró eseményről, valami nagy dolgot gondoltok, pedig valójában nincs is. Ez nagyon érdekes egyébként nőknél, nagyon jellemző tud lenni, főleg a nőknél, hogy egy apró jelből nagyon messze menő következtetéseket tudnak levonni, de ugyanezt képesek saját magukkal is elvégezni. Tehát, hogy képesek elrontani az örömüket azzal, hogy jön egy ilyen őrült gondolat, és aztán tovább gondolják, és ez elég erős belső csatározást okoz nekik. Úgyhogy itt arra figyelmeztetnek a lapok, hogy legyetek résen, és figyeljetek oda a saját gondolataitokra, hogy ne vigyenek el túl messzire, mert nem is biztos, hogy van okotok arra, hogy ti mérgelődjetek
túl gondoljatok, vagy egyáltalán agyaljatok azon, hogy mi lesz, hogy lesz, miért úgy lesz. Talán lehet, hogy egyszerűbb lenne könnyebben venni, és csak a reménnyel beírni, a többi meg majd lesz, ahogy az univerzum vagy az élet jónak gondolja. Jó, megnézzük azt, hogy mi lehet itt ez a váratlan öröm. Mire utalnak itt a lapok a váratlan örömmel? És ebben az esetben, hogyha ez itt már kapcsolati kirakásra utalnak, és eléggé kapcsolatira utal, mert kijött a gyermek, a gondolat és a szerelem rapja, ez egyértelműen kapcsolatra vonatkozik, tehát amit mondtam, hogy lehetséges, hogy ebben a 2 napban valamilyen olyan váratlan esemény történik, vagy olyan váratlan dolog történik, ami ezzel az érzéssel kapcsolatos. Lehet benne egyes esetekben, ugye, akinél itt van gyermek is, az is belekeveredhet ebbe a dologba, de ahol nincs szó gyermekről, ott pedig lehet egy olyan találkozás, amiből esetleg arra gondoltok, hogy ez újrakezdés is lehetne, de én itt a félelemnél kijött bosszúság és egyebeknél azért arra is visszautalnék, hogy ha erről van szó, ez így egyértelműen kiderül, hogy esetleg ez egy újrakezdés, vagy egy új kapcsolat lenne, akkor ne hagyjátok a félelmeiteket felülkerekedni. A gondolataitok ne vigyenek el olyan irányba, hogy megkeserítsék az örvendezésnek, az öröm megélésének a pillanatait. Mert ugye itt van a gondolat, és a gondolat elképzelhető, hogy a férfi fejében fogad meg az újrakezdés, vagy az új kezdéssel kapcsolatosan, de az is lehet, hogy a ti fejetekben fogad meg, és akkor például egy ilyen múlttal való összehasonlítás, múltbeli eseménnyel, kapcsolatosan lehet valami pici hasonlóság, amit aztán fölnagyítotok, és akkor pillanatok alatt oda juttok, hogy ja, hogy ebből ugyanaz lesz a vége, mint az előzőnek, mert mondjuk ugyanazt a szót használta. Tehát ilyen nagyságrendekre gondolok én, hogy innen képes elindulni az, hogy aztán nem jól alakulnak a dolgok mégsem, pedig a lehetőség meg lett volna rá. Én remélem, hogy azért sokatoknak ez így összejön, mert ez alapvetően egy nagyon kellemes kis 48 órát ígér, ezek a lapok. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, és minden jót kívánok, és folytatjuk azokkal, akik a másik paklit, a másik csomagkártyát, a Lenormand kártyát választották. Sziasztok, kedves Lenormand kártyát választók! Lássuk, hogy a ti esetetekben mit mutatnak a lapok. A következő 48 órában mi történik, tudhatunk-e meg erről valamit, vagy mi lesz ebből, hogy lesz. Nos, lássuk. Lássuk, hogy mi lesz a következő 48 órában. Kijött rá a kulcs, a lilium, a lóhere, a gyűrű és a levél. És ezek alapján én azt gondolom, hogy az elkövetkezendő időszakban lehet olyan sokatoknál, hogy egy
új kedvező fordulat áll be, mégpedig annak következtében, hogy rájöztök valamire. Valami bagatel dologra, ami eddig utatokat állta, hogy nem tudtatok igazán örülni így az életnek. És tulajdonképpen a szerencsére vártatok, valójában pedig csak ennek a kicsi dolognak, a megoldás kulcsának kellett volna előbeszetekbe jutnia, mert az fogja megadni a löketet ahhoz, hogy ez a nagyon szép sor, ez bekövetkezzen, mert ugye a lilium az a tisztaság, egy tiszta szenvedély is lehet, tehát egy őszinte, tiszta dolgon alapul, és ráadásul még a szerencse róhere is itt van, a gyűrűvel, ami meg hosszú távú következményei lehet, és a levéllel, ami hát így kombinálva a gyűrű és a levéllel akár egy házasság ígéretét is jelentheti. Tehát itt ezek a lapok alapján, ha azt gondolnám így elsőre, hogyha képesek vagytok magatokban rálelni a kulcsra, a jelenlegi helyzet kulcsára, akkor az egy olyan szép, tiszta elindulást jelöl, ami szerencsével és hosszú, tartós megoldással párosul, és itt egyelőre nem utalnak a lapok arra, hogy ez kifejezetten párkapcsolatra vonatkozik, ez ebben a pillanatban jelenthet munkára vonatkozó dolgokat is. Egyes esetekben, vagy néhányatoknál, inkább így mondom, azt jelenti, hogy kiderítitek, hogy mi a bajotok például a munkahelyen, hogy miért fáj mindig a fejetek, miért utáltok bemenni, ki az, vagy mi az, ami bennetek ezt a rossz érzést kelti. Ez lehet a megoldás kulcsa, hogy rájöttök arra, hogy mitől van ez, és ha rájöttök arra, képesek vagytok ezt vagy tisztán lekommunikálni, és megoldani a problémát, vagy egy új munkahelyre menni, ami már hosszú és tartós lesz. Ha nem párkapcsolatról, akkor például munka vonatkozásában erre is utalhatnak a lapok. De megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a kulcs. Milyen kulcsról van itt szó? Megtudhatjuk-e, hogy milyen kulcsról van itt szó? Milyen kulcsról van itt szó? Kijött a kígyó, a hírnök és a fa. És ez alapján azt gondolnám, hogy az lehet inkább az otthonotokban, vagy valóban a munkahelyen olyan kígyó személyiség, aki megnehezíti az életeteket, és a hírnök az pedig egy olyan felismerést, mint ahogy mondtam a kulccsal, az egy olyan felismerést hozhat, ami stabilizálja a jelenlegi helyzeteket. Úgyhogy ezek a lapok, amik így magyarázatként kijöttek, azok csak megerősítik azt, amiről az előbb beszéltem. És lássuk akkor, mit jelent itt a lóhere lapja. A lóhere lapja mire vonatkozik? Itt már kijött a szerelem lapja, és ugye kijött a könyv, a szerelem, az útkereszteződés és a felhő is. Megnézzük a felhő tisztábbik oldalára, mi jön, oda meg a gyermek jön ki. Tehát itt már akkor azt mondja ezek a lapok, a magyarázó lapok, hogy azért itt az érzelmek, a szerelmes, az érzelmi világotok kerül előtérbe, és
Lehetséges egy olyan találkozás, vagy egy olyan szerencsés fordulat, ami ugye az érzelmeket érinti, viszont hát egy olyan döntés, választási helyzetbe juttat, vagy visz, ami jelenleg nem olyan jónak tűnik. Tehát a felhőnek a láthatatlan, rejtegetett dolgokat is tartalmaz ez a választás, és gyakorlatilag azt mondanám, hogy vakon kellene választani, de tulajdonképpen mindegy, hogy mit választotok, mert a felhőnek a másik oldalán ott van egy új kezdet, ott van egy gyermek, van akinél ugye ez a család bővülését jelenti, van akinél pedig egy újrakezdést jelenthet, vagy munkában, vagy ugye azt is lehet szívvel lélekkel csinálni, vagy a kapcsolatok terén egy megújulást is jelent, ami nagyon szép. Jó, akkor megkérdezzük még azt, hogy mit jelent itt a levéllapja. A levél. Ugye, túl szép lett volna, hogyha ilyen szép lapok maradnak, mert kijött rá a felhő, a torony és a csillagok. És ugye, mint itt is mondtam az előbb, hogy a felhőnél vannak titkok, és itt megint megerősíti a holdlapja azt, hogy vannak olyan dolgok, amikről még nem tudsz, amik rejtve vannak előled, és ezek megakadályozzák azt, hogy te szabadon azt tedd, amit szeretnél, de ennek megvan az oka, méghozzá az az oka, hogy valószínűleg bizonyos témákban azért még a belső lényednek, a lelkednek, annak gyógyulni kell, annak helyre kell jönni egy korábbi helyzetből, ahol sok sérülést szenvedtél, és most tulajdonképpen ezek a rejtett dolgok, ezek tulajdonképpen azt szolgálják, hogy neked legyen időd arra, hogy meggyógyítsd magadban, helyrehozd magadban azokat a sérüléseket, amiket hát lehet, hogy párkapcsolat, de az is lehet, hogy munkahely terén eddig az előző időszakban, és ez lehet hónapok, évek, az előző időszakban elszenvedtél. Úgyhogy most ezek alapján, a lapok alapján azt mondanám, hogy a következő 2 napban lehetőséged adódik felismerni, hogy mi az, amivel saját magadat gátoltad, illetve lehetőség adódik arra, hogy megláss néhány rejtett dolgot, amivel kapcsolatosan esetleg dönteni is kellene, de mindenképpen azt ígérik a lapok, hogy mindenképpen jól fogsz dönteni, bárhogy is döntesz, mert az összes végső lap az nagyon-nagyon pozitív, nagyon jó eredményt mutat, úgyhogy akármi is jön, te légy nyugodt, boldog, mert tudod, hogy csak jó lehet ennek a vége. Körülbelül erről szólnak most ezek a lapok, úgyhogy köszönöm, ha itt voltál, megnéztél, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod, hogy mi történik, azt is szívesen elolvasom, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!